Miért él több mint 4 millió árva a Kongói Demokratikus Köztársaságban? Miért nem jár Kongóban a gyermekek 40%-a iskolába? Miért nem éri meg a gyermekek nagy része a felnőttkort? Miért nem jut minden harmadik ember közegészségügyi ellátáshoz? Miért van az, hogy 16 millió ember krónikusan alultáplált? Mondhatod, hogy ez nem érdekel, hogy semmi közöm hozzá, nem érek rá, hogy ez nem az én felelősségem, hogy nem ér semmit, amit segítek, csepp a tengerben. Lakisa Kabamba, 9 éves kincsaszai kisfiú, félárva. 2 évvel ezelőtt még utcát söpört és követ tört, hogy fenntartsa magát, mint 4 millió kortársa. Ma már ingyenes oktatásban és orvosi ellátásban részesül. De nem csak ő kiváltságos. Az Afrikáért Alapítvány által működtetett College Othniel iskolában 1600 diáktársával együtt érezheti nap mint nap a magyar támogatók nagy lelkűségét. Az Afrikáért Alapítvány 2002-es fennállása óta jelképes árva és diákörök befogadási programján keresztül a fővárosban már 1600, a vidéki városokban 200 diáknak biztosítja a tanulás lehetőségét megújult környezetben. A Karo árvaházban 30 árva gyermek él biztonságot nyújtó otthonban. A Mondial klinikán mind az árvaház, mind az iskola gyermekei ingyenes orvosi ellátásban részesülnek az alapítvány támogatóinak köszönhetően. Minél inkább látjuk a munkánk kézzel fogható eredményeit, annál inkább tapasztaljuk támogatóinkkal együtt, hogy segíteni valóban kiváltság. D'ici ou d'ailleurs, nous sommes des enfants d'Afrique. Même si le ciel tombait, luttons pour la paix.